A Szeged volt az ellenfelünk a következő edzőmérkőzésünkön, és nagy örömünkre a kapuban újra láthattuk Radnóti Dánielt, aki hosszú lábadozása után, egy műtét után végre kezdőként kapott lehetőséget. Aztán nem sokkal később az 5. percben Kálnoki Kis előtt volt egy lehetőség, ami után szöglet következhetett. 12. perc gólig Benjamint érdemes figyelni. Hosszan vezette a labdát több szegedi játékost is kicselezvén, aztán Lovrencsicshez passzolt, aki belsővel középre célzott, nem okozott gondot a vendégek kapusának, majd ugyanebben a percben, vagyis hát az ellentámadásból megszerezte a vezetést a Szeged. Egy kavarodás után Rabatinhoz került a labda, Radnóti beleért, ám úgy tűnt, hogy a gólvonalon túlról tudta csak kikanalazni a labdát, így megszerezte a vezetést tehát a Szeged. Két perccel később a 14. percben Lukács jó pár embert kicselezett, majd Lovrencsicshez passzolt, visszakapta a labdát, azonban lövésig már nem tudott eljutni bal szélsőnk. 23. perc, egy szegedi szabadrugás követően 11-eshez jutott. A vendégcsapat ugyanis Vasádámnak fent volt a keze, és ebben akadt el a labda, így jogos a büntető, amit elvégezhetett a Szeged. A labda mögé pedig Vágó Levente állt, és a kapu jobb oldalába lőtte a labdát. Radnóti most nem érezte az irányt. A szünetben tehát 2-0-ás vendégvezetéssel mehettek öltözőbe a csapatok, aztán a 48. percben Kálnoki Kis szerzett labdát, majd szép egyéni megmozdulását követően szépített csapatunk. A felkészülés során ez már a második gólja Kálnoki Kisnek. Úgy tűnik, ő is kezd egyre jobb formában lendülni. 53. perc, csereként beállt Kuznyecov Dániel, aki nagyon hasonlít édesapjára, aki nem más, mint Szergej Kuznyecov, és reméljük hasonló pályát fog befutni, mint édesapja. Aztán a 61. percben a Szeged előtt is volt egy lehetőség, a lövés azonban elakadt Komáromiban, majd az ismétlést fölé rúgta a szegediek centere. ...75. perc, Lovrencsics Balázs pöckölését ütötte fölé a vendégek hálóra. Majd a 83. percben mi is büntetőhöz jutottunk. Roskó William ellen szabálytalankodtak, így a játékvezető befújta a büntetőt. Összeakasztották a lábát támadónknak. A labda mögé Lukács Leon állt, aki kilőtte a kapu bal oldalát. 2-2. És nem volt vége, a 87. percben kékesítőn indult az akció. Kuznyecovhoz került a labda, aki szépen beforgatta a védőjét. Majd visszapasszolta a labdát, kicsit oda-vissza pattogott a labda, végül pedig Vattai elé került a játékszer, aki nem hibázott, és a kapu jobb oldalát kilőtte. Így tehát 2-0-ás hátrányból fölállt csapatunk, és megfordította a mérkőzést a jó erőkből álló Szeged ellen, ami nagyon szép teljesítmény. Jövő héten a főpróba jön, a Vasas ellen fogjuk zárni a felkészülés sorát jövő hét szombaton. Soroksár Szeged, így tehát 3-2.